Úgy sziasztok, a nevem Jerikó, kellemes pénteket mindenkinek. Ma ismét egy VOD konzol tankakadémiás epizóddal érkeztem, a kiszemelt tesztalanyunk nem más, mint az M48A2, T54E2, avagy a Patton Lady. Ő nem más, mint egy TR10-es amerikai prémium médium tank. Múlt hét hétvégén, amikor írtam össze a fejlesztési híreket, ugye a szöveg mellé csatoltam videó linkeket és a tankoknak a bemutatójáról, akkor vettem észre, hogy rengeteg tankomnak csak régi verziós bemutatói vannak, így úgy döntöttem, hogy 2024-ben, tehát ebben az évben ezt megpróbálom mind feltuningolni, lecserélni a régi verziót új bemutatókra, így került a szemem elé ugye a Patton Lady, aki régóta követ, azt tudja, hogy imádom a Patton familiát, ugye tízesek közül is egész család van meg. Úgy döntöttem, hogy a Patton Lady-t nézzük meg, hogy a külcsin mögött jelen verzióban mire képes a Patton Lady. A pálya a Westfield, ráadásul a nyerő oldalt kezdünk, erre szoktam azt mondani, hogy ez a lángosos oldal, ez azt jelenti, hogy alól bejövünk a híd alatt, felmegyünk egész a domb tetőig, és ugye a domb tetőn ott házak vannak, őket szoktam lángososnak hívni, mintha lángosütő volna ott, ott beállunk egy bokorba, és onnan lehet nézni a szembe levő oldalt, ami szintú ugye egy dombos rész, és az ott felhaladókat ugye ki lehet lődözni, vagy meg lehet szabadítani őket rengeteg HP-tól. Tehát amikor Westfielden vagyunk, és ráadásul a győztes oldalt kapjuk, tehát a lángosos oldalt, akkor a szakaszban azt szoktam mondani, hogy ez egy masteris kör lehet, pontosan azért, mert rengeteg tankot le lehet itt masterizni, amikor ugye ezt a lángosos oldalt kapjuk, mivel ha jól pozícionálsz, onnantól kezdve rengeteg HP-tól tudod megszabadítani az enemy tankjait. Továbbá, ami nagyon fontos, hogy ne hagyatkozz a light tankokra, ne foglalkozz velük, általában nem is szoktak láb alatt lenni, mivel ide középre nem jönnek be, nem mennek ki eléd, hogy te esetleg láss is valamit, hanem vagy jobbra vagy balra elhúzódnak, ugye jobb oldalt felmennek a heavy dombra, ott tökörködnek, vagy kimennek balra ugye a TD dombra, teljesen mindegy, neked nem szoktak segíteni, nagy ritkán kijönnek ide középre, de az a jellemző, hogy inkább a hátad mögött állnak, mint előtted. Tehát neked tudni kell, hogy hova állj be, mert ha ezt nem tudod, onnantól kezdve elvesztetted ezt a jó pozíciót, mert nem fogsz látni semmit, és hamarabb felérnek az enemy tankjai a szembe levő dombra, és innentől kezdve lekéstél a sebzésről. Tehát oké, hogy győztes oldal, de tudnod kell, hogy hova állj, tehát bejössz a híd alatt, rengeteg bokor van előtted, van egy bokor sor, ami mellett van egy villanypózna, oda kell beállni, egy átlagos látótávú médium tankkal, akkor kilátsz a pálya szélére, és te magad fel fogod tudni húzni a felfelé haladó enemy tankjait, innentől kezdve kiváltottad a light tankot, plusz még te is sebzed, plusz még ha van mögötted támogató tank, az is meglövi, akkor azt még ráadásul assistba megkapod. Mi nagyon gyorsan átértünk ezen a rész, de így is ma 3000 sebzésünk, meg 1117 asszisztunk, tehát már nem voltunk hiába a csatába. Amire oda kell figyelni, hogy a bokorba nem úgy állunk be, hogy hát belehajtunk, meg kilógatjuk a csövet, meg ez az, mert onnantól kezdve a bokor elveszíti az álca értékét, és akkor az enemy felhaladó tanké fognak felvillantani téged, és itt középről nem fogsz tudni fedezékbe vonulni, és te kapod a fókuszt, és mehetsz is a garázsba vissza, tehát kapsz egy garázsbérletet is, tehát arra mindig oda kell figyelni, előtted a bokor és a te tankod között legyen legalább 10-15 méter távolság, tudom, akkor viszont a levézeten nem fogsz átlátni, sniper nézetbe, lényegtelen a tanknak a kirajzolását meg fogod látni, beközépezed és meg fogod ott lőni, vagy próbálsz trackre lőni, tehát kirajzolja a tankot, de nem az a lényeg, hogy te gyönyörű szépen belehajtasz a bokorba és átláss rajta, mert onnantól kezdve téged is fel fognak húzni, és akkor megint csak hiába tudtad, hogy hova kell beállni, de rosszul álltál be, nem adott a bokor átszértéket, téged felhúztak és lefókuszáltak, és visszamentél a garázsba. Tehát azzal se vagy előrébb, tehát közted és a bokor között kell távolságnak lenni, akkor is, ha nem látsz át rajta sniper nézetbe, akkor is kirajzolja, és körülbelül látod, hogy hol a görgő, mindig próbáljunk trackre lőni, hogy a csapat is tudja lőni, az nekünk plusz assist. Nos, de lássunk pár értéket a Patton Lady-ről, 48,3 km-rel megy, nem a leggyorsabb médium tank, ez inkább olyan, mint a Patton Papa, az M48 Patton, tehát 48 km-rel mendegél. Alaplőszerünk AP Premium lőszerünk Heat, sajnos itt nincs AP cél, aminek nem örülünk, de ettől függetlenül ez van. Alaplőszerünk ugye az AP, ennek 258 mm-es átütése van, míg a Premium lőszerünk Heat, ennek 340, brutális, viszont itt hozzá
hozzátenném, hogy ugye én csak 10 darab AP-t tettem be, az összes többi hit. Annyiból különbözik a Pattern Lady, hogy itt nem mindenre lövünk, ami mozog, hanem meg kell fontolni, hogy hova és mire lősz, pontosan azért, mert a hitlőszert felfogják a tereptárgyak mindent, az üreges páncél, erre van 10 darab AP, az összes többi válogatott lövés, ugye az összes többi hit. 120 mm-es ágyúval gazdálkodunk, mindent átvisz a hitlőszere. Én, ha jól emlékszem, 1067 méterpreszekkel száll a lőszer, nem igaz, a valóságban szerintem ilyen 1450-nel, mint láthatátok, nagyon jól megy, úgyhogy az csak egy ilyen beugratás lehet. 400-as alfával büntet, 2000 HP van, mindenre elég. A Pattern Lady kiváló állapotban van, még mindig isteni vele játszani. 5 kill, 5660 sebzés, 2700 assist, az azt mondja, hogy 5, 7, 8300 kombinált, mastery, fire for effect, spotter, zúzó, fighter, gyújtogató, sniper, nagy kaliber és a két gammár. Isteni ez a gép, ez még mindig brutális, mint mondtam, én a hitet használom. 1067 méterpeszek van kiírva, de szerintem a valóságban 1450 körül száll. Nagyon durván lehet használni a lőszer, de mint mondtam, a hitlőszerre meg kell gondolni, hogy hova lősz. Mint én is a játékban, hogy ahol ki volt húzva a ruhaszállító kötél, ott nem lőttem el magam, nehogy véletlenül a ruha is visszafogja, erre oda kell figyelni, de egyébként pusztít ez a gép még mindig. Nagyon jó látótávval. Ugye még a mobilitását a Petőn papától örökölte, a 48 kilométert, addig a látótávját az édesanyjától, az M60-tól, 420-as alaplátótávja van, tehát egyértelmű, hogy láttuk a Westfield-re, a nyerő oldalnál bevilágítottuk az egész oldalt, és pont ez a lényeg, de mint mondtam, ami nagyon fontos, tehát a bokrot azt úgy használd, ahogy kell, mert hiába ez a nyerő oldal, hiába ez a fő pozíció, ha belállsz a bokorba, fel fognak húzni, fókuszba ki fognak vágni, és már mentél is vissza a garázsba, nem érti ezzel a nyerő oldallal semmit. Ami még nagyon fontos, hogy a dom tetőre, tehát amikor átmész a híd alatt a dom tetőre, ne húzódj fel a házakhoz, várd meg a csata végét, utána menj be a lángoshoz, és akkor kikéred a magad részét, és ott megkajálsz, de csata közben ne menj fel, mert az enemy tankjai körülbelül 87%-ban mindig van egy tank, ami beáll a ház sor végébe, vagy egész a dom másik oldalán oda kiáll egy TD, és azt képes felhúzni, ha nagyon magasra állsz ki. Tehát itt középtávon átmész a híd alatt, ott megkeresed azt a bokor csoportot, ahol van villanypózna, hagysz a tankod és a bokor között egy 10-15 méter távolságot, igen, nem fogsz átlátni rajta a sniper nézetbe, de ugye külső nézetből nézed a felhaladókat, fel van villantva, a sniper nézet, akkor kirajzolódik a tank, és megpróbálsz egyből trackre lőni, hogy a többiek is tudják lőni, így kapod az asszisztot is, meg kapod magát a sebzést, és ennyi, és már is bevált a jó győztes oldal. De ha ezeket elfelejted, mint hogy rosszul állsz be a bokorba, fel fognak húzni, ki fognak csapni. Ha magasra állsz fel a házakhoz, és ugye a házak végénél beáll egy a bokorba, mert oda általában egy mobilis tank mindig beáll spotolni, akkor fel fog villantani, akkor is garázsbélet. Tehát a legrövidebb út az egyenes, híd alatt át, középütt ott a bokorcsoport, meglátod a villanypóznát, és akkor hagysz helyet magad előtt, és megvan a jó látótávot, felhúzod azokat, akik a szembe levő oldalt iparkodnak fel a dombra, többiek lövik, te is lövöd, meg még ráadásul úgy próbálsz, hogy track sebzés, tehát próbálod trackre lőni, hogy megálljon, plusz még azzal sebzed is, meg a többiek is rálőnek, és már is megvan a master is kör. Hát ő lett volna a Pattern Lady, még mindig imádom, nagyon jó. A kiírásnak ne higgyetek, ez nem 1067 méterpeszekkel száll egyik lőszerese, hanem 1450. Erre mérget vennék rá, de mint mondtam, a csatában hát látszik, lenyomod a gombot, és már ott a lőszer, tehát ez nem 1000-rel szállingózik a lőszer, hanem 1004-jel. Úgyhogy kiváló állapotban van. Viszont én a hitlőszert javasolnám, viszont ott a tereptárgyak felfogják, tehát ezt soha ne felejtsd el, meg ilyen üreges páncélokra ne is lődözzél rá, hanem igenis célozz be a torony hátsó részét, oldalát, a far részét, vagy egyszerűen csak trekked, és majd a többi elintézi, de mint mondtam, én is itt kifejezetten, amikor ilyen kerítés van, meg ez az, inkább megvárom, mi kijön, és onnantól kezdve adom le a lövést. A másik dolog, hogy ugye ez a Petőn család női tagja, brutális látótávival
és iszonyatos jó gándeppel, tehát ez kifejezetten torojátékra van, ezért is szeretem a petőnöket, tehát nagyon jó, és amiért még nagyon jó, hogy megcsináltam ezt a frissített videót, az pontosan azért van, mert ugye most fel van oldva a lakat, tehát ezt a tankot is be lehet szerezni, aki igényt tart rá. Én kíváncsi voltam, milyen formában van, de még mindig elsőprő, tehát kiváló, kiváló. Ő volt a Petőn Lady, Jerikó, jövő héten találkozunk, mindenkinek kellemes hétvégét, sziasztok!